Rakitic. Oh, well-timed run here. Onside. Messi. Yes. The reward for a superbly timed run from Leo Messi. Only his 10th goal of the season. For most players in December, that would represent a good total. But injury has robbed him of a few weeks. But in the mood to make up for lost time. Here's the run. I think you'll see he's clearly onside. On the blind side of Campbell, who's ball watching. He's level. And the finish typically assured. At the Bayer Arena in Group E, Bayer Leverkusen 0, the reigning champions Barcelona 1. Object lesson for all youngsters. Samper lemarad. Mekmedi. Ott van! Ott van! Ott van! Gól! Chicharito! 1-1 a 23. percben a mexikói Chicharito Hernández egyenlít. Mondom, elképesztő formában. A legutóbbi 10 mérkőzésén 11 gólt szerzett, és ezt meg tudta fejelni eggyel. Az 5. gólját szerzi ebben a sorozatban. Çalhanoğlu kioda a baloldalra, Mekmedi nem tudják eltakarítani a katalánok, Chicharito pedig berajzolja oda Leeds mellé, hogy Ter Stegennek esélyese legyen. Ugye ilyenkor azt szoktuk mondani, hogy nehéz eltalálni a labdát, hiszen látjuk, hogy fölpattant, de Chicharitót még ez sem zavarta meg, remekül támadta a labdát, le a kalappal előtte. 1-1, gyorsan egyenlít a Leverkusen.